Fedezze fel a természet ölelésében fekvő Aqua Barbala termálstrandot és kempinget. Ez a komplexum Pusztaszent Lászlón, Zalaegerszektől mindössze 20 kilométerre a Festői Zalai dombság lankái között található egy lenyűgöző 10 hektáros területen. A terület magába foglal 1410 négyzetméternyi felépítményt, egy 250 férőhelyes gondozott kempinget, valamint összesen 1000 négyzetméternyi vízfelületű medencét. A létesítmény kiváló állapotban van, folyamatosan karbantartott, így csak minimális ráfordítást igényel. Teljes mértékben kiépített az infrastruktúra, ami magába foglalja a víz, gáz, csatorna és az internet hálózatot. A fürdő gyógyfürdő minősítéssel és saját termálvíz forrással is rendelkezik. A 150 négyzetméteres fogadóépületen kívül egy 432 négyzetméteres főépület is helyet kapott. Ahol a jegypénztár, recepció, büfé, kiszolgálóhelyiségek, öltözők, zuhanyzók, wellness részleg és a konyha is található. Egész évben használható a fedett wellness részleg és medencetér, valamint a 2 kültéri úszó és gyermekmedence szezonális használatára is van lehetőség. A főépületben 2 apartman található, és további 8 apartmanegység kialakítása is folyamatban van. A fürdő területén 4 vendéglátóegység található, melyek minden engedéllyel és teljes felszereltséggel rendelkeznek, így biztosítva a magas színvonalú kiszolgálást. A komplexum közvetlen szomszédságában egy 4,5 hektáros fejlesztési terület is rendelkezésre áll. Amennyiben felkeltettük az érdeklődését, jöjjön el és nézze meg ezt a kivételes befektetési lehetőséget.